A műhelyt mintha elfelejtette volna az idő. Amikor a főszereplő benyomta a nehéz, rozsdás ajtót, finom porfelhő fogadta, mintha évtizedek óta senki sem lépett volna be oda. Régi szerszámok és tárgyak hevertek szanaszét a polcokon, rétegekben hordozva el nem mesélt történeteket. Egy megállt falióra egy távoli időpontot mutatott, mintha a csendet tartaná fogva a térben. Minden lépés visszhangot vert a hideg falakon, feltárva a rejtélyes múlt visszhangját és az örökség váratlan súlyát. A férfi soha nem ismerte a nagyapját, aki ráhagyta ezt a helyet. A kapcsolat törékenynek tűnt, mégis volt ott valami, ami fogva tartottak egy növekvő kíváncsiság, amit nem tudott megmagyarázni. Ahogy a térben sétált, tekintete régen elfeledett relikviákon időzött olajfoltos könyveken, elhagyott fogaskerekeken és kifakult fényképeken, amelyeken ismeretlen arcok néztek vissza rá. Minden körülötte történeteket suttogott, olyan történeteket, amelyeket soha nem hallhatott meg. De amikor ujjai egy beragadt fiókra akadtak, valami megváltozott. Erőfeszítéssel kinyitotta, és egy apró kincs bukkant elő a por alól. A mélyén egy törött óra lapult, mintha tudta volna, hogy egyszer majd megtalálják. A férfi a tenyerébe vette az órát, érezve a fém hidegségét és az idő által megviselt textúrát. Borzongás futott végig a gerincén, mintha nem csupán egy egyszerű szerkezetet tartana a kezében. Valami vonzotta őt abban az órában, mintha válaszokat rejtene olyan kérdésekre, amelyeket még nem is fogalmazott meg. A hátoldalon egy diszkrét véset keltette fel a figyelmét, mindig rád gondoltam. Ezek az egyszerű és titokzatos szavak olyan érzelmeket ébresztettek benne, amelyeket nem tudott figyelmen kívül hagyni. Üzenet volt valakitől, akit soha nem ismert, de mégis személyesnek tűnt. Ahogy tovább takarította a helyet és próbálta rendezni gondolatait, érezte, hogy a rejtély súlya egyre csak nő. A műhely nem csupán egy elhagyatott hely volt, inkább egy kiindulópont, egy kapu egy elfeledett múltba. Most pedig, hogy az óra a kezében volt, egy váratlan utazás küszöbén állt. Az első lépést megtette, és tudta, hogy ettől a pillanattól kezdve semmi sem lesz már a régi. A kérdés most már csak az volt: mit rejt még ez a hely? Az a törött óra nem csupán egy különálló tárgy volt. Olyan érzés árad belőle, mintha egy nagyobb történet részese lenne, egy olyan történeté, amelynek rejtett üzeneteit a főszereplő a grávírozott szavak mögött érezte. Mielőtt azonban teljesen belemerült volna ebbe a rejtélybe, lehetetlen volt nem visszatekinteni a saját élettörténetére. Az élete soha nem volt egyszerű. Csecsemőként fogadták örökbe, és bár nevelőszülei őszinte szeretettel vették körül, a származásával kapcsolatos kérdések árnyékként kísérték egész életében, olyan árnyékként, amit soha nem tudott figyelmen kívül hagyni. Hiába próbálta meggyőzni magát, hogy a múlt nem számít, a története hiányzó darabjai elkerülhetetlenül jelen voltak. Az esetek többségében kételyeit és frusztrációit a munkájába öntötte. Tehetséges órásmester lett belőle, aki minden apró mechanizmust tökéletesen ismert és értett, életre keltve a precíziós szerkezeteket. Mégis, a folytonos kettyegés és fogaskerekek között is úgy érezte, mintha egy monoton körforgásba ragadt volna. A mesterség iránti lelkesedését felváltotta a rutin, és a stagnálás érzése napról napra erősödött. Az élete előre megjósolható események sorozatává vált, és nem találta azt az egyértelmű célt, ami valódi motivációt adhatott volna neki. Aztán ez a váratlanul felbukkanó műhely teljesen felforgatta a világát. Érthetetlennek tűnt, hogy egy olyan embertől örökölt valamit, akit soha nem ismert. A nagyapja nevét soha nem említették otthon, és az örökbefogadó családjában senki sem tudott róla sokat. Miért éppen most és miért pont neki hagyta hátra ezt a személyes örökséget a biológiai nagyapja? Két ellentétes erő között őrlődött. Egyik része legszívesebben örökre bezárta volna a műhely ajtaját, és folytatta volna az életét úgy, ahogy addig volt. A másik része viszont egyre növekvő kíváncsiságot érzett, ami mágnesként vonzotta őt a helyhez.
Volt valami abban az örökségben, ami hívta, mintha talán ez lenne az a hiányzó láncszem, amit egész életében öntudatlanul keresett. Az elkövetkező napokban egyre többször jutottak eszébe az óra hátlapján olvasható szavak. Mindig rád gondoltam. Ezek a szavak olyan finom emlékeztetőként kísérték, mintha arra utalnának, hogy az örökség mögött több van, mint egy egyszerű jogi gesztus. Az érzés, hogy valaki, akit soha nem ismert, mégis emlékezett rá, egyszerre volt megnyugtató és nyugtalanító. Miközben azon gondolkodott, hogy belekezdjene a múlt felkutatásába, az asztalán heverő törött óra mintha figyelte volna őt csendben, de jelenlévően. A műhely belső térként is szolgált, ahol saját magával kellett szembenéznie. Érezte, hogy ahhoz, hogy tovább tudjon lépni, meg kell válaszolnia azokat a kérdéseket, amelyeket egész életében kerülni próbált. Ki is ő valójában? Miért érez olyan mély vonzalmat az órák iránt? És ki volt az a nagyapa, aki ilyen titokzatos örökséget hagyott rá? A válaszok nem fognak könnyen vagy azonnal megérkezni, de tudta, hogy a következő lépés kulcsfontosságú lesz. Minden apró részlet a műhelyben egy nagyobb kirakós darabjának tűnt, amely arra várt, hogy felfedezzék. A kérdés már nem az volt, hogy tovább akar-e lépni, hanem hogy készen áll-e szembenézni a válaszokkal, amelyeket találni fog. Mély lélegzetet vett, majd újra az órára pillantott. Mintha az a törött szerkezet nem csak az élete jelenlegi állapotát szimbolizálta volna, hanem egy egyedülálló lehetőséget is. Talán ennek az órának a megjavítása nem csupán egy régi darab helyreállítását jelenti, talán ez az esély arra, hogy önmagában is helyreállítson valamit. Az elhatározás elkerülhetetlen volt. Egy csendes délutánon összegyűjtötte szerszámait, és az antikórát az asztalára helyezte. Minden mozdulata óvatos és tiszteletteljes volt, mintha tudta volna, hogy valami fontos felfedezés előtt áll. A külső, kopott és fénytelen felület elhagyatott szág történetét mesélte. De amikor kinyitotta az órát, olyan érzése támadt, mintha egy rég elfeledett ajtó kulcsukán keresztül pillantana be a múltba. A fogaskerekek, a kosz és az idő ellenére továbbra is egy bonyolult és lenyűgöző szerkezetet alkottak. Miközben szétszedte az alkatrészeket, egy rejtett rekeszt talált, amely olyan finoman volt elrejtve, hogy könnyű lett volna figyelmen kívül hagyni. Szíve hevesen dobogott. A rekeszben gondosan összehajtott papírcsíkot talált. Enyhén remegő kézzel kibontotta, és elolvasta. Az idő mindent felfed. Ez a te utad. Az üzenet úgy visszhangzott az elméjében, mint egy távoli harangszó. Nem csak egy motivációs mondat volt, inkább egy hívás. Valami több volt itt, mint puszta véletlen, és nem tudta figyelmen kívül hagyni a szavak szimbolikus súlyát. Mintha a sors türelmesen várt volna arra, hogy készen álljon erre a kalandra. De ez még nem volt minden. Amikor felemelte az óra alsó részét, még meglepőbb felfedezést tett. Egy térképet. Az elöregedett papír tele volt jegyetekkel és jelölésekkel, mintha többször is használták volna. Úgy tűnt, hogy egy kisváros térképéről van szó, kézzel körberajzolt pontokkal. Volt valami rejtélyes ezekben a jelölt helyekben, mintha mindegyik őrizne egy darabot abból a történetből, amelyet most készült felfedezni. Miközben a térképet vizsgálta, észrevette, hogy az egyik bekarikázott pont egy közeli várost jelöl, egy helyet, ahol sosem járt, de amely most hívogatónak tűnt. Az a gondolat, hogy a nagyapja többet hagyhatott rá, mint egy egyszerű órát, kezdett egyre inkább körvonalazódni benne. Mi van, ha minden pont a térképen egy kirakós darabja? És mi van, ha a sors egy gondosan megtervezett ösvényre vezeti, amely csak arra vár, hogy felfedezzék? Egy pillanatra újra kételyek támadtak benne. Elrejthetné az órát és a térképet egy fiók mélyére, és élhetné tovább az életét a megszokott módon. De valami mélyen belül nem hagyta, hogy így tegyen. Volt benne egy megmagyarázhatatlan sürgetés, egy erő, ami előre hajtotta, mintha ez az utazás elkerülhetetlen lenne. A térképet a kezében tartva,
és nagyapja kézzel írott jegyzeteit szemlélve olyan érzés fogta el, mintha egy személyes levelet kapott volna egy ismeretlentől. És hirtelen az asztalon lévő poros óra új értelmet nyert. Nem csupán egy tárgy volt, ez egy meghívás volt. A döntés előtte állt. Követheti a térkép által sugalt ösvényt, és megnyílhat az ismeretlen előtt, vagy visszaléphet, és hagyhatja, hogy a rejtély eltűnjön, mint egy elveszett ketyegés az időben. De legbelül tudta, hogy a választás már megszületett. A térképet a kezében tartva, és az előtte lévő, már helyreállított órát figyelve mély levegőt vett. Az első nyom napvilágra került, és az utazás még csak most kezdődött. A térkép szélén állva, kezében a régi papírral, a főszereplő úgy érezte, mintha egy történet első lapját lapozta volna fel. A kisváros neve, amelyet a térkép megjelölt, ismeretlen volt számára, de valami megmagyarázhatatlanul vonzotta oda. Nem sokat habozott, elhatározta, hogy útnak indul. Ahogy a vonat ablakából figyelte a tájat, gondolatai újra és újra a rejtély körül forogtak. Miért most, és miért éppen ő örökölte a műhelyt és a térképet? Amikor megérkezett a kisvárosba, az első, ami feltűnt neki, az idő lassú lüktetése volt. Az utcák csendesek voltak, mintha a világ megállt volna egy pillanatra. A térképen bekarikázott helyek egyike egy régi kávéház volt. Belépve megérezte a frissen őrölt kávé illatát, és a hely varázsa azonnal magával ragadta. A pult mögött álló idős férfi kedves mosollyal üdvözölte, és miután megtudta, hogy a főszereplő kinek a keresésében jár, arcára érzelmes mosoly ült ki. A nagyapád mindig azt mondta, egyszer majd megérkezel ide, szólalt meg a férfi halkan, mintha egy régóta őrzött titkot osztana meg. Tudtam, hogy eljön ez a nap. Az idős barát, akit a főszereplő nagyapja gyakran látogatott, előhozott egy régi dobozt a pult alól. A doboz belsejében személyes tárgyak rejtőztek. Egy képkeret, egy zsebóra és egy régi levél. A zsebóra üvegje betört, és a mutatói megálltak egy adott időpontnál, ugyanannál az időpontnál, amelyet a műhely falán lévő órán látott. Ahogy megérintette az órát, egy furcsa melegség járta át. Az idős férfi elmesélte, hogy a nagyapja mindig is szeretett volna találkozni vele, de az élet útjai más irányba vezették őket. A történet mélyen megérintette, és a zsebórához kapcsolódó érzelmek lassan felszínre törtek. Aztán a férfi átadott neki egy levelet, amelyet a nagyapja írt, egy üzenetet, amit csak neki szánt. A levélben a nagyapja elnézést kért, amiért sosem volt jelen az életében, de biztosította, hogy mindig gondolt rá. Azt írta, az idő furcsa dolog. Néha elveszítjük, máskor pedig megtaláljuk. De mindig megmutatja, merre kell mennünk. Kövesd a jeleket, fiam, és találd meg a saját utadat. Ez a pillanat volt az, amikor a főszereplő ráébredt, hogy ez a küldetés több, mint egyszerű nyomozás. Ez egy lehetőség volt arra, hogy megértse, honnan jött, és hogy megtalálja azt az utat, amelyet mindig is keresett. Az óra és a levél voltak az első darabkák abból a kirakósból, amelyet most elkezdett összerakni. Az idős barát bátorítóan megszorította a kezét, és biztosította arról, hogy a következő lépések is meg fognak jelenni, amikor eljön az ideje. Ahogy kilépett a kávéházból, a térkép ismét a kezében volt. A történet folytatódott, és bár még sok kérdés várt válaszra, egy dolgot már biztosan tudott. Nem térhet vissza azelőtt, hogy minden darabot megtalált volna. Ahogy a főszereplő folytatta útját a térképen jelölt helyszínek között, egyre mélyebb bepillantást nyert nagyapja életébe. Minden megálló új történeteket, új emlékeket hozott felszínre, olyan pillanatokat, amelyeket eddig nem is sejtett. Volt, hogy egy régi könyvesboltban egy dedikált könyvre bukkant, amelyben a nagyapja üzenetet hagyott. Az igazság keresése egy életen át tart, de a válasz mindig ott lesz, ahol a szívünk van. Ezek az apró nyomok, amelyek lassan egymásba fonódtak, egy ismeretlen világ kapuját nyitották meg számára. Miközben a térképen haladt előre, egyre inkább szembesült saját belső dilemmáival is.
Egyre gyakrabban tette fel magának a kérdést. Vajon helyes döntés volt elindulni ezen az úton? Vajon nem hagyja el mindazt, amit eddig felépített, hogy egy olyan múlt után kutasson, amelyről alig tudott valamit? Az út során megélt felfedezések új kapukat nyitottak meg, de egyúttal félelmeket is ébresztettek benne. Mi történik, ha a válaszok, amelyeket keres, nem hoznak megnyugvást? Mi van, ha a múlt titkai csak újabb fájdalmakat hoznak a felszínre? Egy ilyen érzelmileg terhelt pillanatban találkozott egy régi barátjával, aki egyben mentorának is számított. Az illető figyelmesen végighallgatta a főszereplő aggodalmait, majd bölcsen így szólt: az életünknek nem csak a jelen pillanatai adnak értelmet. Néha ahhoz, hogy igazán értsük önmagunkat, meg kell értenünk, honnan jöttünk. Nem a múlt foglyai vagyunk, de a múlt segít megtalálni azt az utat, amelyen tovább kell mennünk. Ez a beszélgetés mérföldkőnek bizonyult. Bár a félelmek továbbra is jelen voltak, a főszereplő érezte, hogy nem térhet vissza anélkül, hogy befejezné ezt az utazást. A nagyapja hagyatéka nem csupán tárgyi örökség volt, egy hívás volt, hogy szembenézzen a saját múltjával és meglelje a válaszokat, amelyeket mindig is keresett. Újra a térképre pillantott, és tudta, hogy az út következő állomása egy kulcsfontosságú hely lesz. A darabok kezdtek a helyükre kerülni, és bár még nem látott mindent tisztán, érezte, hogy közel jár a megoldáshoz. A döntés megszületett, folytatja a keresést. Akármi is vár rá a végén, szembe kell néznie vele. Ahogy összepakolta a holmiát, és felkészült a következő útra, már nem volt kétsége afelől, hogy ez az út többről szól, mint a nagyapja nyomainak követéséről. Ez az út az önismerethez vezetett, és egy új kezdethez, amelyet csak akkor találhat meg, ha előbb szembenéz a múltjával. Az út végső szakasza egy különösen jelentős helyhez vezetett, amely a térképen az utolsó bekarikázott pontként szerepelt. Egy régi, elhagyatott ház volt ez, amelynek rozsdás kapuján átlépve a főszereplő úgy érezte, mintha egy letűnt világ kapuját nyitotta volna meg. A levegőben érezhető volt az idő súlya, a múlt emlékeinek visszhangja minden falból visszaverődött. Ahogy belépett a házba, a napfény alig szűrődött be az apró ablakokon keresztül. A padló nyikorgott a léptei alatt, és minden sarokból régi emlékek kísértették. De nem volt egyedül. Valami szinte kézzelfoghatóan várakozott rá, mintha a tér maga őrizte volna a nagyapja legfontosabb üzenetét. Az egyik szobában egy íróasztalra bukkant, amelyen egy másik, még nem teljesen helyreállított óra állt. Az óra szerkezetbe belenyúlva érezte, hogy ismét egy titok lapul a felszín alatt. Óvatosan szétszerelte a mechanizmust, és végül megtalálta azt, amit keresett. Egy apró, beépített henger, amely egy üzenetet rejtett. A papírtekercsen néhány sor várt rá, egy utolsó üzenet a nagyapjától. Bocsáss meg, hogy nem voltam ott, amikor szükséged lett volna rám. Az élet elválasztott minket, de sosem feledtelek. Most a te kezedben van az idő, hogy azt kezdj vele, amit csak szeretnél. A legfontosabb, hogy ne félj használni. Ne várj arra, hogy a dolgok megtörténjenek, alkosd meg őket magadnak. Ez a te időd. Ahogy elolvasta ezeket a szavakat, mély érzelmi hullám söpört végig rajta. Nem csak a nagyapja szavait olvasta, hanem egyfajta végső engedélyt is kapott arra, hogy élje a saját életét anélkül, hogy a múlt fogja maradna. A nagyapja öröksége nem a tárgyakban rejlett, az igazi örökség a felismerés volt, hogy mindig is szabad volt eldönteni, merre haladjon tovább. Az óra, amely eddig a múlt egy darabjának tűnt, most a jövő szimbólumává vált. A főszereplő rájött, hogy nem kötelességből kell továbbvinni a nagyapja emlékét, hanem tudatos döntésből, saját szívének hívására válaszolva. Ahogy lassan visszatette a szétszerelt alkatrészeket az órába, érezte, hogy egy korszak lezárult, és egy új kezdődik. A múlt többé nem teherként nehezedett rá, hanem egy iránytűvé vált, amely megmutatta a helyes utat. Már tudta, mit kell tennie. Visszatér a műhelybe, és újjáéleszti azt.
Nem azért, mert tartozik valamivel a nagyapjának, hanem mert ez az ő döntése, az ő útja. A házat elhagyva a szívében békével és céllal lépett vissza az életbe. Minden lépés könnyebbnek tűnt, mint valaha. Az út végére ért, és mégis valami új most kezdődött csak igazán. A hazatérés egyben újjászületés is volt számára. Ahogy belépett a régi műhelybe, amely most már az ő birodalma lett, érezte a változás súlyát. A tér többé nem csak egy porlepte helyiség volt, hanem lehetőségek tárháza, egy hely, ahol új történetek kezdődhetnek. Azonnal nekilátott a rendrakásnak, eltávolította a régi dolgokat, de gondosan megőrzött minden olyan tárgyat, amely jelentőséggel bírt számára. A műhely lassan életre kelt a kezei alatt. Az órák, amelyek korábban némán pihentek, most újra ketyegtek, mintha azt jelezték volna, hogy az idő újra mozgásban van. Az első órát, amelyet a nagyapja hagyott rá, most már helyreállítva és működőképesen helyezte el a műhely legfontosabb pontján. Ez lett a műhely lelkek egy emlékeztető arra, hogy az idő mindig folytatódik, és minden pillanat egy új kezdet lehet. A műhely megnyitásának napja végül elérkezett. Bár a kezdeti bizonytalanság jelen volt, a főszereplő tudta, hogy most már nem csak az órákkal foglalkozik, hanem egy új életszakaszt is megnyitott. Az első ügyfél érkezése különösen szimbolikus volt. Egy fiatal férfi lépett be, kezében egy régi, sérült órával, és a főszereplő mosollyal fogadta őt. Ez a pillanat, bár látszólag jelentéktelen, a saját történetének első fejezete lett, a múlt tanulságait hordozó jövő első lépése. Ahogy az új órát javította, érezte, hogy minden csavar meghúzásával nem csak egy tárgyat állít helyre, hanem saját életének apró darabkáit is összerakja. A műhely újraéledése nem csupán egy üzleti vállalkozás volt, hanem annak a bizonyítéka, hogy a múlt nem meghatároz, hanem irányt mutat. A munka befejezése után egy pillanatra megállt, hogy szemügyre vegye a műhelyét. A napfény beáramlott az ablakon, és a falon lógó órák lágy tiktakolása töltötte meg a teret. Minden óra más időt mutatott, mintha azt üzenték volna. Nincs egyetlen helyes út vagy pillanat, mindegyik a maga idejében válik értékessé. A főszereplő elmosolyodott. Most már tudta, hogy a nagyapja nem csak egy műhelyt hagyott rák, hanem egy életleckét is. A múlt nem lánc, hanem útmutató. A választás mindig az övé volt. Ahogy az első óra javítását befejezte, új fejezet nyílt meg az életében. A műhely ajtaja most már nyitva állt nem csak az ügyfelek előtt, hanem a lehetőségek előtt is. Az élet újra mozgásban volt, és ő készen állt arra, hogy minden pillanatot teljes színnyel megéljen. A műhely újra megtelt élettel, és a főszereplő végre otthon érezte magát nem csupán a helyiségben, hanem a saját életében is. Az órák egyenletes ketyegése már nem a múlt emlékeit idézte, hanem a jelen lüktetését hordozta magában. Ahogy körbenézett a műhelyben, érezte, hogy minden darab a helyére került. A hosszú utazás, amely tele volt felfedezésekkel és érzelmi küzdelmekkel, végre értelmet nyert. Nem maradtak megválaszolatlan kérdések, csak egyfajta nyugodt bizonyosság. Minden, amit megtudott, amit átélt, hozzájárult ahhoz, hogy most teljesebben élhessen. A nagyapja üzenetei már nem fájdalmat vagy nosztalgiát hoztak magukkal, hanem egy tiszta felismerést. Az idő, amit kapunk, a miénk, hogy úgy formáljuk, ahogy jónak látjuk. A műhely ajtaját egy pillanatra bezárva megállt, és az égre pillantott. Érezte, hogy a nagyapja valahol ott van vele, nem egy távoli emlék formájában, hanem egy belső hangként, amely most már mindig vele marad. Egy új nap kezdődött, tele lehetőségekkel, és ő készen állt, hogy minden pillanatot teljes színnyel megéljen. Az utolsó lépés egy rövid levél megírása volt, amelyet egy sarokba helyezett a műhelyben, mint egy emlékeztetőül magának és mindenkinek, aki ide betér. A levél így szólt: az idő nem tart fogva minket, csak megmutatja, merre vezet az utunk. Találd meg a saját utadat, és élj teljes színnyel.
A műhelyben végzett munka immár nem csupán a hibás órák helyreállításáról szólt. Minden óra, amelyet megjavított, a saját történetének újabb fejezetét szimbolizálta. Tudta, hogy bármilyen kihívások is jönnek, mindig lesz ideje újra kezdeni. Mert a legfontosabb tanulságot megtanulta. A múlt és a jelen együtt alkotják azt az utat, amelyen tovább kell haladnia. Ahogy kilépett a műhelyből, a napfény lágyan megérintette az arcát, és egy pillanatra megállt, hogy élvezze a csendet. Az élet most már teljes volt nem azért, mert minden kérdésre választ kapott, hanem mert megértette, hogy a válaszok mindig ott vannak, ahol a szívünk van. Ezzel a gondolattal lépett tovább. A műhely, amely egykor egy rejtély kezdete volt, most egy új élet szimbólumává vált. Az ajtaja mindig nyitva állt, és a benne lévő órák tovább ketyegtek halkan, de határozottan, emlékeztetve arra, hogy minden pillanat egy lehetőség az újrakezdésre.